üzletekben olyan drágák a tészták, meg magyarul mondva lehetetlen is. Szélesebben. Tehát ezeket a tésztákat most azért septem, mint nem vágunk kell ide. Úgyseget csak bemutatok ki. Tartom. Na akkor jött a következő. Tehát volt a vékony célnemetét, akkor most jön a vastag. Itt is nyomás alá helyezem, addig a kést nem rakom fel. Kiengedem, nézzék meg ezt a mozdulatot, megfésülöm. Tehát ezt mindig figyeljék meg, fogom. Nem lehet éppen, csak megfésülöm. Ez azért jön a fésülés, mikor elkezdem mozgatni a tésztát. Akkor a levegő, hogy érje a tésztának a falát, akkor egy fémréteg keletkezik. Hát régen azért emelték a házi, hogy mindig magastól a tésztát befelé, mert akkor egy kicsit cikkadt a tészta. Most, ha jól megnézik, sokan félnek a réteslisztét, csak azt nem tudják, hogy a réteslisztnek sokkal magasabb a sikértartalma. Mondjuk a teljes kiülés lenne a legjobb, de sokan idegenkednek tőle, még nem kéne, de hát most akkor használják a réteslisztet, én mindenkinek azt mondom. Lehet úgy is a tésztát például hogy készíteni, hogy mondjuk keveri a finom lisztet a rétesliszttel. Annyit mondok, hogy most már ez a jövő. Őszinte legyek, én is vennék, csak már nekem van, én nem veszek tésztagépet. De ha megnézzük, nézzék meg, nem gyúrt tészta. Tehát soha ne arra törekedjenek, hogy gyúrva legyen, de nem kemény. De az nem azt jelenti, hogy lágy, nem is kemény, hanem középkeménységű, de nem gyúrtam ki a tésztát. Tehát ha laza tésztát készítek, ezért tudom könnyen tekerni. Ha viszont átgyúrnám a tésztát, olyan sűrű, tehát olyan kemény lenne a tészta, hogy a csiga nem tudna előre tolni a tésztát. Ha megnézzük, a liszt hagyja a kenését, és nem fog összeragadni a tésztát. Most ebből is végeztünk. Ez a vastagabb célnemetét volt. Akkor most megmutatom a spagettit. Hát lesznek majd így különleges tészták itt a sorba. Spagetti, de vegyük úgy, hogy minden fejjel kettő fajtát lehet. És nem mindegyiknél fordítom meg a fogaskereket, mert nem mindegyiket használja az ember mondjuk. Na most itt is nyomás alá helyezem. Kiengedem a tésztát. Hát itt a spagettinél általában azért hívják spagettinek, hogy jó hosszú tésztát engedjünk ki. Fölrakom a kést. Megnézzük, ugyanazt a tésztát rakom bele, nem gyúrom nagyon a tésztát. Kiengedem. Nézzék meg, kicsit megfésülöm. Azt mondom, hogy elég. Fogom, amilyen hosszúra akarom, levágom. Tehát félig összegyúrt tésztát rakok bele ugyanúgy. Megcsináltam, hogy kigyúrom a tésztát, semmi baj nincsen, csak akkor össze fog ragadni, mert fel fog melegedni a tészta csőbe. Erről könnyen nem kell, azért megmutatom, hogy egy ujjal is tudom tekerni a gépet, tehát erőt kifejteni nem kell. Az idősebben nem mutatom, akinek fáj a kezem, ez volt a spagetti. Na most megpróbáljuk ezt is apróra elvágni. Most ilyenkor jön a darabolás, tehát hogyha fordítva rakom fel a fogaskereket, mert így fogjuk megérteni. Ilyenkor a két fogaskerék összekapcsolódik. Ilyenkor elkezd darabolni. Tehát tarhonyának. Nézzék meg, ez ilyen apró tarhonya, kis reszelt tarhonya, de ennél van nagyobb tarhonya. Tarhonyában eleve négyet is csinál. Fogom, beállítom megint a kést. Ez a kést úgy kell beállítani, hogy közel érjen a fejhez, akkor nem lesz jó. Figyeljenek, hogy bánnak a tésztán, fogom, és így szépen elseplem. Mert tarhonya. Tarhonyában lesznek majd és sokkal szebb tarhonyák. Egy ilyen reszelt tarhonya, tehát ez direkt úgy van, hogy nem van szabályos, ez ki még fajtát szereti, mert reszelt tarhonyában van több fajta. Valaki azt mondta, azt szerint, hogy nem van szabályos, mert valami úgy hívja úttörőgombót, például ennél fajtánál. Akkor ez volt a harmadik fej, de azt még nem elfelejtettem mondani, hogy a vastagabb célnemetét például vághattam volna apróra is. Mondjuk egyből vékony célnemetét nem vágom apróra. Na most akkor belerakom a vastag spagettit, ezt is lehet vágni tarhonyának.
tésztát nem gyúrom nagyon. Itt is először nyomás alá helyezem. Fordítva rakom fel a fogaskereket, tehát két fül abba az irányba áll. Tehát ilyenkor nem ér össze a fogaskerék. Tehát ahogy mondtam, a kézivágókkal csak segédeszköz, ide pattintom. Kiengedem hosszúra. Hát ezt mondjuk, hogyha rövidre engedem pörkötnek való, hosszúra engedem spagettit. Ebben is lehet spagettit, ki melyiket szereti. Kicsit a hullámos a tészta, még így jobban is néz ki, de hogyha kifőzi valaki, ugyanígy fog kinézni. Tehát egy kis hullámos tészta lesz. Egész különlegesség. Tehát nem mindig az a jó a tésztában, hogyha túl szabályos, mert azt már annyira mesterséges, hogy már az ember már azért nem akar megvenni. Mert annyira látszik, hogy volt. Meg abban nincs is tojás. Na akkor nézzük meg. Ha akarom, ezt is rághatom, akkor ez lesz a reszeltarvony. Ahogy mondtam, hogy tarvonyából több van. Ez nem annyira szabályos, ugyanúgy, mint a másik. Nézzék meg! Ez meg így néz ki. Fogom, és haladjunk is. Most jön most a fodros metél, de majd van egy-két olyan dolog, amit azt el kell mondjak, hogy 2-től 4 lukig mindig ki kell gyúrni a tésztát, azt ki is rakom. Ennél a 4-nél. Tehát van a fodros metélt, de ebben lehet kis kagylót, van a csipetke, ebben is lehet széles metétet, vagy ilyen, hát az olaszok eszik ezt a szélesebb tésztát. Van a szarvacska, meg lukas a közepe, és van a másik szarvacska. De utólag csináltam egy másik szarvacskát, nézzük, milyen érdekes, részből van. 2 darabból áll össze, ez külön tartozik, tehát ez nem jár hozzá, de azt is megmutatom majd a működését. Ahhoz viszont egy félkarú kés jár, ez azt jelenti, hogy itt a félkarú kés az kihagy majd egy vágásot, 2-szer nagyobbra fogja vágni a tésztát. Lássad, mennyi tésztát megcsináltam, és eddig még csak 4 adapterre dolgoztam. Na akkor most még megcsinálom ezeket a fém adaptereket, hogy akkor sorba tudjunk haladni. Minden olyan adapter, ami ilyen alakú, tehát magyarul mondva nem körkörösen vannak a lukak elosztva, hogy mindig függőlegesen kell fölrakni a tésztát. Azért, mert hogyha függőlegesen van fölrakva a tészta, akkor szebben fogja tudni ő vágni a késbe, és nem is vág, hanem nyír, mint egy olló. Ha viszont el van fektetve keresztbe, hát akkor logikus, hogy össze fogja nyomni a tésztát. Na most ennél a fajtánál, ahogy mondtam, 2-től 4 lukig ki kell gyúrni a tésztát. A többinél viszont nem kell kigyúrni. Itt fölrakom a kézivágókat ugyanúgy. Nézzék meg, milyen szép ez a fodros metél. De igazán ez akkor lesz szép, hogyha ki van gyúrva, mert ahogy mondtam, még jó is, hogy nem gyúrtam ki ennél, hogy meg tudja mutatni, hogy itt a liszt látszódik, látszanak a liszt darabok. De az egyszerű oka, mert itt könnyen távozik a tészta, mivel könnyen távozik a tészta, ez azért, tehát nincs ideje kigyúrni a gépnek a tésztát. De viszont, ha megnézik, mindig ugyanazt a tésztát fogom visszarakni, hogy csak egy 3-4 engedem, akkor mindjárt szebb is lesz a tészta. Nézzék meg! Ezt vegyék úgy, mert a gép közben gyúr, ahogy mondtam az előbb, csak ennél nem tud annyira gyúrni, mint a sűrű lukóaknál, ott le van zárva a tészta útja. Nézzék meg, így gyönyörű ez a fodros metél. Most még engedek ki bele egy kicsit, tehát itt is lisztesen rakom bele, nézzék meg, most ez már sima, gyönyörű szép, és akkor legyen tészta mennyiség is az asztalon. Tehát, hogy gyönyörűen lehet feldolgozni. Tehát hiába vesz egy nyújtógépet, valaki nyújt, pihenteti, szikkaszta, addig az élettől elmegy kedve, de az emberek azért nem vesznek tésztagépet. Mert magával a nyújtógéppel van a baj. Nézzék meg, hirtelen mennyit csináltam. Most fogom ugyanezt a tésztamennyiséget, mert mondtam, hogy át kell gyúrni, és akkor fölrakom rá a dupla kést. Mi történik? Vagyis a fogaskereket fordítva rakom fel, elkezd apróra vágni. Sőt, ha lágyabb, akkor kis kagylókra tudja elvágni. Igen ám, de most fogom, én leveszem ezt a kést, és van egy másik kés, egy félkarú kés, aminek hiányzik az egyik fele, ez kihagy egy vágást, és 2-szer nagyobbra vágja. Hát ilyenkor már dupla nagyságúra fogja elvágni a tésztát. Tehát így lehet változtatni a méreteket. Fogom, és akkor mostan fölrakom